Miért pont Presser? Hát annak egy olyan kis története van, hogy én nagyon a népzenén, meg a Illés, meg István a király, meg ilyeneken nőttem fel, és aztán egy pár évvel ezelőtt, hát tudom, hogy ez szegénységi bizonyítvány magamról, hogy csak pár évvel ezelőtt, de hát ez van. Úgy voltam vele, hogy nekem annyira kimaradt az LGT, hogy hát már ide lenne bepótolni, és akkor kiírtam az összes LGT lemezt egy ilyen MP3 CD-re, és nagyon sokat utaztam egyedül, mert Kaposváron játszottuk az István a királyt, és ugye én egri vagyok, és akkor a hosszú utazások során, amiket egyedül töltöttem el, az összes Presser és az összes LGT lemez szerintem oda-vissza 1800-szor meghallgattam, mert annyira megszerettem. De ha elhagysz engem, meghalok, vagy ami még rosszabb, tán megmaradok, s akkor mindörökre elveszek, és már nem kell, aki hazavezet. Milyen jó, milyen jó, milyen jó, milyen jó nekem, hogy vagy nekem. Korábban egy rockzenekarban énekeltem, mint ilyen világzenét, és, vagy ilyen folkrockot, és úgy vágytam valami csendesebbre. És akkor így alakult ki ez a zongorás duó. A hajnali villantig, míg a csizmám kifestik, aki festik, bevárjuk, s ezt a táncot eljárjuk. Aki festik, bevárjuk, s ezt a táncot eljárjuk. Az volt a koncepciónk, hogy ez mindenképpen egy nyugis, egy halkabb hangvételű, egy olyan este leülünk, megiszunk egy pohár bort és meghallgatjuk, szóval valami ilyesmit szerettünk volna, önző módon, mert én szeretem az ilyen csendesebb zenéket, úgyhogy ezért találtuk ezt ki. Illetve amit még mindenképpen meghatároztunk, az az, hogy azért nem akartuk azt, hogy olyan dalok kerüljenek a lemezre, amiket már ezren feldolgoztak, és amúgy is a legnagyobb slágerek voltak. Azért alapvetően inkább a szólólemezekről válogattunk, amik talán egy picit kevésbé ismertek, és akkor ezeket ültettük át így. Én már látom a földlábam őrületet, én már látom a földrépet, földseleket, hogy hogyan vezényeljen, aztán semmi se fáj, senki nem keres rá, és én látom, hogy mégis fájt. Én egyszerűen csak azt szeretném, hogy az emberek, akik hallgatják, azok belekerüljenek egy hangulatba, és hogy az olyan megrendítő legyen, az olyan kicsit olyan magukba zárkózós, elgondolkodós, tehát hogy úgy mindenképpen valamin elgondolkodjanak, talán ezt szeretném elérni. Igen, talán ezt.